Alsó végtag gyakorlatokat fogjuk most megnézni. Egymás után néhány dolog, jellemzően a legtöbb gyakorlatot ismerik a srácok, de azért néhány dolog fontos lesz. Guggolás gyakorlattal kezdünk, csípőszéles terpesszel, párhuzamos lábfejekkel. Hogyha egy szemből nézed, akkor oldalra hajlítás lehet benne, hogyha oldalról nézed, akkor nem hajlíthat előre, és nem hajlíthat közben hátra a srác. Innen próbálunk mélyre jönni, csípő az térnek a vonaláig, a kar az jöhet ellentétesen, a kar jöhet azonos irányban. Ha oldalra nézzük, akkor a lábszár és a törzs körülbelül párhuzamosan kellene, hogy haladjon minél mélyebbre. Abban az esetben, hogyha úgy érzitek, hogy nem bír mélyre menni, és a medencéje bebillen, akkor próbáljátok olyan cipőt felvenni, ami egy kicsit magasabb sarokkal rendelkezik. A következő ugyanez a gyakorlat, guggolásból felugrás, két verziója van. Az egyik, amikor guggolás után lent marad, és onnan ugrik fel. Ilyenkor van mozgásszünet a két ismétlés közt. Következőben nincsen mozgásszünet, folyamatosan történik a guggolásból felugrás. Körülbelül ilyen lábszer közepéig kellene elemelkedni a talajtól. Egy ilyen nehezebb verzió, amikor guggolásból úgy ugrik fel, hogy a térdét rántja fel, próbálja minél magasabbra hozni a térdét. Közben próbáljon puhán leérkezni, úgyhogy nem ilyen nagyon nagy talajkontakttal, hanem minél rövidebb ideig legyen lent a lába. Guggolásból felugrás félfordulattal, amikor guggolásból ugrik, és közben ugrik egy felet, körülbelül 180 fokos fordulat kellene bele. Kitörés előre, törzsfordítással, mellső középtartásban vannak a karok, előre lép, kilépő láb felé fordul el. Vagy váltott lábbal, vagy csak az egyik irányba. Ami fontos lesz, hogyha oldalról nézitek, akkor, hogyha kitör, akkor a előlévő lábszár, hátul lévő comb az körülbelül függőleges, térd nem érinteti a talajt. Kitörés hátra törzsfordítással, hasonló, mint az előre, csak egyik lábán marad, hátra lép, ugyanúgy, mint a másiknál, és az elől lévő láb felé történik a törzsfordítás, oké, elől lévő láb felé fordít. Kitörés hátra váltott lábbal, karok atletikusan, ellentétesen jönnek. Ugyanaz elől lévő lábszár, hátul lévő comb körülbelül függőleges. Kitörés előre váltott lábba hasonló, mint hátra. Ugyanúgy előre lép, elől lévő lábszár, hátul lévő comb függőleges. Egy lábbal kitörés hátra, térdfelrántásos felugrással. Ugyanaz, mint a hátra kitörés, és onnan húzza a térdét ellentétes kar lendítéssel közben. Fontos, ha túl nagyot lép, túl kicsit lép, csípőjében, térdében lehet probléma. Próbáljunk csak akkor átlépni, hogyha hátralépésnél a hátul lévő comb, elő lévő lábszer függőleges helyzetben van. Helyben kitörés felugrással két verziónk van, az egyiknél van lábtartáscsere, másiknál nincs lábtartáscsere. Egyiknél csak ugrik fel, ilyenkor nincs térdfelrántás, illetve hogyha lábtartáscserével történik, akkor onnan érkezik le. Talpnak az előső részén van a talajfogás, de lent a talpon, illetve a sarkon is van testtömeg. Kitörés csak az egyik végtaggal előre-hátra, mert az egyik végtag jelen esetben a bal lábam marad lent, és a másik lábban van a kitörés. Ugyanaz atletikus karmunkával, előre-hátra lendítéssel, lábszár, comb ugyanúgy függőleges elől, illetve hátul lévő. Kitörés oldalra váltott lábbal, álló helyzetben indul, vagy zárt állásból, vagy csípőszéles terpeszből, oldalra lép, vagy csak az egyik végtaggal, vagy ugyanúgy kilép az egyikre, zárással jön vissza. Ami fontos, ha oldalról nézitek, törzse nem jöhet le, próbáljuk azt is körülbelül a lábszára párhuzamos törzse. Vagy guggolásból, vagy állóhelyzetből felugrás térdfelrántással, vagy sarokfelrántással, biztos így ismert a gyakorlat, állóhelyzetben ugrik fel, és próbál vízszintes comb
helyzetet elérni, vagy tilt felrántással, vagy ugyanígy sarok felrántással. Hanyatt fekvésben, hogy a csípőfeszítést nézünk, és szemből nézzük, akkor csípőszéles terpesz van, vagy mind a két talp lent a talajon, vagy csak a sarok van lent. Okay. Lehetőségek: kar rézsutos mélytartásban, kar mellső középtartásban, vagy a két kéz ellentétes válnál. Ilyenkor csípő derék lent van a talajon, kiinduló helyzetből kicsit elemeli, és onnan tolja fel. Talajt nem érinti meg, talaj fölött 1-2 centivel állítja meg, és onnan jön fel. Hiba, hogyha belehidal, ha ágyéki gerincből is van valamilyen mozgás, szeretnénk csak térdből, illetve csípőből végezni ezt a mozgást. Ha ezt a gyakorlatot szeretnénk módosítani, nehezíteni, akkor egyik lábban lent csak, ugyanúgy vagy telitalpon, vagy sarkon. Lehetőségek: egyik láb a másik mellett, de nincs lent a talajon, és onnan tolja fel. Másik lehetőség: nyújtja ki a térdét, és onnan tolja fel. Harmadik lehetőség: boka rajta a másik combnak a térd felüli részén, és onnan tolja fel. Ülés a falnál, gyakorlatnál egy függőleges valamilyen falfelületet keresünk, ahol nincs semmi. Onnan lép előre körülbelül egy lépési távolságot, függőleges lábszárral, vízszintben lévő combokkal tartja meg. Karok lehetnek mélytartásban maga mellett, karok lehetnek a combon, karok lehetnek keresztben a másik vállon, illetve a kéz lehet a tarkon. Bátorugrás gyakorlat: térdelő álló helyzetből indul, szemből a csípőszéles terpeszt szeretnénk nézni, oldalról pedig az, hogy a térd felett van a csípő, a felett van a váll. Innen kar, illetve csípő térd mozgással szeretnénk guggoló helyzetbe érkezni, onnan pedig guggolásból felugrás gyakorlatot nézni, vagyis innen ugrik guggolásba, és onnan csak felugrik. Ezt szeretnénk minél gyorsabban végezni, teli talpra ugrik, és onnan fel. Okay. Egy állásban egy lábra, vagy egy lábon, vagy páros lábon, lábujjhegyre emelkedés. Hogyha sima talaj van otthon csak, akkor csípőszéles terpeszben helyezkedik el a sportoló, onnan jön fel lassan, és onnan nagyon lassan engedi le. Ugyanezt meg tudja csinálni egy lábbal, ilyenkor egyik láb vagy elő van, vagy hátul van, vagy rajta a lábszárán összekulcsolva, és onnan emelkedik fel. Abban az esetben, hogyha van otthon steppad, vagy hogy van egy aránylag magasabb lépcső, akkor valahol megtámaszkodik, előső talpárnán van a támasz, és onnan nagyon lassan emelkedik fel, nagyon lassan süllyeszti le. Térd ennyien hajlítva végig. Kór gyakorlatok következnek, klasszikus hasprés gyakorlattal indulunk lentről a talajról. Hanyatt fekvésben van a kiinduló helyzet, csípőszéles terpeszben, kb. Hegyeszögben hajlított térdekkel. A karok lehetnek tarkóra tartásra, a karok lehetnek keresztben a másik vállon. Innen történik gerinchajlítás előre, csak a lapockák az alsó csücskéig, onnan magasabbra nem jöhet, és onnan tér vissza tarkó lent a talajon, fölfele fújja a levegőt, lefele szívja a levegőt. Hanyatfekvésben lábleengedés páros lábbal, hanyatfekvésből indul a gyakorlat rézsutos mélytartásban lent a két kar a talajon, függőleges vagy addig nyújtott térdel, vagy addig emelt lábbal, ahol a térd még nyújtva van, onnan engedi le a talajig, talaj fölé 1-2 centivel. Ha azt látjátok közben, hogy a derék elemelkedik a talajtól, akkor csak addig engedje le a lábát, amíg a talajon van a derék. Oldalalkar támasz, oldalfekvésből indul, egyik alkar van lent a talajon, könyök felett a váll, egyik láb rajta a másikon, és innen emelkedik fel. Ha oldalról nézzük, és ebben az esetben szemből, akkor lent lévő váll, csípő, térd, boka egy vonalon van. Oldalalkar támaszból törzsrotáció, kiinduló helyzete ugyanaz, mint az oldalalkar támasznak, annyi a különbség, hogy a másik kar fent van oldalsó középtartásban, onnan rotál be, átnyúl maga alatt keresztben, és onnan jön vissza. A fontos, hogy alsó végtag nem rotálódik, csak gerincből szeretnénk rotációt végrehajtani. Lefele szívja a levegőt, felfelé fújja a levegőt.
Melső alkartámasz, vagy plank gyakorlat. Ha szemből nézzük, akkor lent indul a talajról, párzamos alkarokkal, körülbelül váll alatt van a könyök, onnan tartja meg. Ha oldalról nézzük, akkor a két alkar ugyanúgy párzamos lent a talajon, fej, váll, csípő, tért, boka teljesen egy vonalon. Dereka nem esett le, és onnan nem is tolhatja fel, itt kellene megtartani végig, hasát feszíti, nagy farizmot feszíti. Hátsó alkartámasz ugyanaz, mint a mellső alkartámasz, csak fordítva, invers helyzetben, két alkarja lent talajon, csípőszéles terpezben a két láb, visszafeszített lábfejjel, vagy csak a sarok ér le a talajra, innen emeli el magát. Hiba, hogyha a fejét előre hozza, hiba, hogyha a fenekét leteszi, vagy hiba, hogyha nagyon nagy lesz az ágyéki görbület. Hátsó alkartámaszban, vagy hátsó kéztámaszban váltott lábemelés fel, 1-2 centire szeretnénk, hogy elemelje a lábát, kiinduló helyzet ugyanaz, mint a hátsó alkartámasznál, és onnan emeli el a lábát. Kéztámaszban ugyanez, visszafeszített lábfejjel, onnan emeli el. Hiba, hogyha leengedi a fenekét, vagy hiba, hogyha valamilyen rotációt végez közben. Csillaghas gyakorlat, hanyatfekvésből indul, terpezben, a lábak oldalsó középtartásban a két kar, innen egyik lábát, lábujjait próbálja megérinteni az ellentétes kezével, onnan tolja fel magát. Egyik tenyér végig lent, és ahogy jön fel, könyökét, vállát, hátát emeli, és onnan fordul rá. Lefele szívja a levegőt, felfelé fújja a levegőt. Kerékpáros hasgyakorlat, hanyatfekvésből indul, tarkóra tartással, innen egyik lábát próbálja elemelni, húzza a térdét, ellenoldali könyökét szeretné megérinteni a térdével. Könnyű verzió, hogyha az egyik válla lent van, és onnan húzza fel, nehezebb verzió, amikor teljesen felülésből próbálja végrehajtani a gyakorlatot. Hasonfekvésben törzsemelés, értelemszerűen hasonfekvésből indul, karok lehetnek tarkóra tartásban, karok lehetnek a törzs mögött, illetve a karok lehetnek magas tartásban. Szeretnénk azt, hogy kiindul a helyzetben a homlok és az orr leérjen a talajra, és innen alsó védtag marad lent a talajon, jön fel, itt szívja a levegőt, jön teljesen le, ott fújja. Szeretnénk azt, hogy csak a medence és a hasnak az alsó része érjen le a talajra. Törzsfordítás terpeszállásban labdával, a labda az lehet medicinlabda, az lehet focilabda, az lehet kézlabda, bármi. Jobb, hogyha egy kicsit nehezebb, ilyen 3-tól fölfele kilóval szeretnénk végezni. Kiinduló helyzetben csípőszéles terpesz van, vagy annál kicsit szélesebb, ennyien hajlított térd, karok mellső középtartásban, innen történik a rotáció egyik-másik irányba. Amire szeretnénk közben figyelni, hogy a medence az marad, vagyis ne forduljon el közben a másik láb, marad lent, medencéhez képest történik a rotáció. Lehetőségek, hogyha lassabban végzi, egyik oldalra fújja, másik oldalra szívja a levegőt, vagy kettő rotáción keresztül fújja, kettő rotáción keresztül szívja a levegőt. Hegymászófutás mellső fekvőtámasz helyzetből indul, ilyenkor ugyanaz érvényes rá, mint a mellső fekvőtámasz. Kiinduló helyzetben vállak alatt vannak a tenyerek, ennyien hajtott könyökkel, tarkó, váll, csípő, térdboka egy vonalon. Innen húzza a térdét előre, elől nem teszi le a lábát, csak próbálja húzni. Hogyha ezt szeretnénk dinamikában növelni, akkor onnan van egy repülőfázis, és van egy olyan pillanat, hogy egyik láb se ér le a talajra. Hibák, hogyha a vállát hátrább hozza, vagy hátrébb hozza a csuklóhoz képest, ilyenkor megkérjük, hogy a csukló elé vigye a vállait, illetve hiba lehet, hogyha nem húzza eléggé a térdét, szeretnénk azt, hogyha a két térd a két tenyér közé jönne. Hegymászó futás labdával gyakorlathoz kell egy labda, és ugyanaz az előző hegymászó futás gyakorlat történik labdán. Módosítás az, hogy a labda van rajta, ezzel a csukló, könyök, váll, illetve a törzsnek a stabilitását tudjuk nehezíteni. Kiinduló helyzetben a két tenyérgyök majdnem összeér a labdán, ugyanaz a kiinduló helyzet, és innen próbálja érinteni térdével a labdát. Kereszthegymászó futás gyakorlat hasonlít a hegymászó futáshoz, annyi a különbség, hogy nem előre húzza a térdét,
hanem keresztben próbálja az ellenoldali csukló mellé húzni a térdét, ugyanúgy van benne egy repülőfázis. Hegymászó futás csak az egyik kéz mellé hasonló, mint a hegymászó futás, és mind a két térd ugyanabban az irányban megy, el tudjuk végezni. Csak az egyik csukló mellé, ilyenkor csak az egyik oldal felé jön a térd, vagy ugyanígy a másik csukló mellé, ilyenkor mind a két térd az ellenoldali, és az egyik lábnak az ellenoldali csuklója mellé jön ki. Lebegőülés vagy bicska gyakorlat két verzióját fogjuk megnézni. Az egyik ülő helyzetből indul hátsó kéztámasszal, ilyenkor próbáljam leengedni a körzsét, nyújtott lábbal húzza egyszerre a mellkasát a térdéhez. Ha nem fáj közben a dereka és nincsen semmi probléma, akkor szeretnénk rendes lebegőülés gyakorlatot végezni. Magas tartásban akarok, csípőszéles terpezben a két láb, és innen vagy feszített térdel, vagy ennyien hajlított térdel érinti vagy a lábszárát, vagy a lábát. Lebegőülés ellentétes bokát érintve, ugyanaz, mint a lebegőülés, annyi a különbség, hogy nem azonos oldali lábat fogja érinteni, hanem egyszer az egyiket, utána pedig a másikat. Hanyat fekvésben váltott lábú lábleengedés, kínduló helyzete hasonló, mint a páros lábleengedésnél, annyi a különbség, hogy egyszerre csak az egyik lábát hozza le. Hiba lehet, hogyha mind a két lába jön lefelé, gyakorlat végrehajtás közben, vagy hiba lehet, hogy a dereka nincs lent a talajon, ilyenkor a kínduló helyzetben lejjebb indul a két láb. Melső fekvőtámaszban ellentétes karláb emelés, gyakorlat kínduló helyzete, ugyanúgy melső fekvőtámasz helyzet, és egyik lábat, másik kart emel. Az egyik kart szeretnénk azt, hogy a füle mellé hozza, a másik láb pedig legyen a csípővel egy vonalban. Hiba, hogyha minden irányban kalimpál, illetve hiba, hogyha nagyon homorítja a hátát. Felső végtag és törzs gyakorlatok következnek. Első támlázás gyakorlat, vagyis melső alkartámaszból melső fekvőtámaszba tolás. Kiinduló helyzet ugyanaz, mint melső alkartámasznál, ugyanazok a hibák lehetnek. Innen próbálja a könyöke aláhozni a tenyerét. Egyik végtag vezet, vagy ugyanúgy a másik végtag vezet. Hiba lehet, hogyha a törzsben van rotáció, vagy a medencében, vagyis hiba, hogyha elfordul, vagy hiba, hogyha csak a medencét engedik ki két oldalra. Melső fekvőtámaszban karrahajtás nyújtás ugrással gyakorlat, ugyanaz, mint a melső fekvőtámaszban karrahajtás nyújtás. Annyi a különbség, hogy amikor szűk vagy széles kéztámaszban van, akkor ott ugrással próbálja váltani a kéztartást, illetve a lábtartást. El tudjuk végezni így, ahogy most mutattam, vagy gyorsabban, amikor nincsen mozgásszünet a kettő mozgás közt. Tépfekvőtámasz hasonló, mint a melső fekvőtámaszban karrahajtás nyújtás. Kettő verziója van. Egyik verziónál, ami egy kicsit könnyebb, karhajlítás nyújtás után külső-belső talpére fordul el. Gyakorlat onnan kapta a nevét, hogyha ezt oldalról megnéznénk, hogy megnézzük, akkor itt egy nagy T betűt alkot a törzs, ő volt az egyik verzió. Másik verziónál alsó végtag marad egy helyben, és csak gerincből van rotáció. Medencéhez képest történik a mellkasban egy fordulás. Burpee gyakorlat, klasszikus négyütemű fekvőtámasz, egy kicsit hatékonyabb verziója, ebben a verzióban nem megy szét a térde a srácoknak. Gyakorlat googolással indul, és van benne egy googolás, tenyértámasz, karhajlítás, nyújtás, guggolótámasz, és abból egy felugrás. Ha a dinamikát nézzük, akkor ezt gyorsabban szeretnénk elvégezni, akkor onnan ugrik fel. Burpee tétfelrántással, ugyanaz, mint a burpee, csak van egy tétfelrántás a végén, vagyis burpee gyakorlat után húzza a térdét fel. Inverzevezés gyakorlathoz, vagy egy felfüggesztéses eszköz, mondjuk egy TRX kell, vagy hogyha két szék közé egy parfisnyelet betesszek, akkor az is jó verzió.
Lényeg, hogy a két markolat, vagy amin húzza magát, az körülbelül csípő magasságban legyen. Hogyha ez megvan, akkor hanyatfekvésből indul a gyakorlat, vagy nyújtott térddel, csípőszéles terpezben, és a mellkasát érinti a kezéhez. Ha ez sok, akkor hajlított térddel, feszített csípővel húzza fel magát, és a mellkasához érinti a kezeit.